szeretettel köszöntelek benneteket a SmartFest Budapest és a Malternatív közös podcastjében, amit a Samsung támogat. Vendégeim Kondacs András és Erdei István. Sziasztok, köszönöm, hogy elfogadtátok a meghívást. Szia, köszönjük szépen, hogy meghívtatok. Én is köszönöm a lehetőséget. András, te a Budapesti Animatika Stúdió alapítója és vezetője vagy, és a Magyar Képzőművészeti Egyetemen végeztél grafikusként, de az AI-hoz is van közöd, mert hogy egyébként 3D és AI technológiák segítségével valósítottatok meg egy digitális épületrekonstrukciót, és majd erről szeretném, hogy mesélj. István, te pedig art direktorként, UX/UI designerként és vizuál kommunikációs szakemberként dolgozol, és az Encode cégcsoport marketing és design vezetője vagy. Stimmel? Stimmel, ilyen bonyolult. Jó, oké, szuper, nagyon örülök, akkor a kutatásom helytálló volt, és akkor kezdjük is onnan, hogy kicsit mesélsz kérlek először te, András, arról, hogy mit csinál az Animatika Stúdió, illetve hogy hogyan jött be az életedbe az AI. Igen, persze. Hát az Animatikai Stúdió a animációs filmeket és animációfilmeket készít, és tulajdonképpen nagyjából egy ilyen 2 éve integráljuk AI technológiát ebbe a gyártási metódusba, tehát az AI őskorától kezdve, a videós és őskorától kezdve körülbelül. Ezt úgy kell elképzelni, hogy most klipeket készítünk benne, tehát teljesen sok mesterséges intelligencia segítségével, nyilván a kreatív elmék találják ki a storyboardot, meg a koncepciót, és a többi, de teljesen AI-ba készülnek már ezek a dolgok, és amit említettél, hogy épületrekonstrukciók, ott talán az érdekes, hogy ott egy picit más dimenzióban, más metódussal használjuk, hogy budapesti eltűnt épületeiről készítünk dokumentumfilmeket, és ott nem tulajdonképpen a mesterséges intelligencia generálja ezeket a képeket, mert arra még nem jól van optimalizálva, ez nem jelenti azt, hogy még 2-3 év múlva ne lehetne, hanem a kutatásba, illetve a képeknek a feljavítására használjuk. Én mondjak egy konkrét példát, nagyon sok képpel kell dolgoznunk, és nagyon sok képet meg kell keresnünk, a nagy detektív munka lenne megtalálni, de ő segít nekünk felkutatni ezeket a bizonyos épületekről a képeket. Olasz múzeumban található esetleg róla egy kép, stb. Tervrajz alapján hogy nézhetett ki egy olyan homlokzati fontja, amikor nem készült fénykép, tehát ebben is nagy segítségünkre van. És István, a te munkádban és a te életedben milyen megnyilvánulása van a mesterséges intelligenciának? Most már elmutatom, hogy talán nagyon széles körű, de én is körülbelül 2 évvel ezelőtt szembesültem ezzel a fantasztikus technológiával, köszönhető annak a cégcsoportnak, ahol frissen elkezdtem dolgozni, az Encosos cégcsoport. Ott már elég régóta, azt gondolom, hogy talán már 10 éves történetem van az AI alkalmazásának, elsősorban kutatásfejlesztési célra, és amikor én oda kerültem, alapvetően produkciós oldalról jöttem, és a design és a marketing is elsősorban a UX/UI design kapcsolatával kerültem a cégcsoporthoz, azonban elég gyorsan nyilvánvalóan vált, hogy itt egy teljesen új technológiai küszöb előtt állunk, már onnantól kezdve, hogy az AI már a produkciós szakmában is képgeneratív és mozgóképgeneratív szinten betört, és akkor döntöttünk úgy, hogy akkor ez legyen egy új csapásirány, és akkor így jött tulajdonképpen a Ryzen és a Ryzen produkció is maga. Elkezdtünk mi is kutatni azok után, az eszközök után, amivel fantasztikus képeket és mozgóképeket lehet létrehozni, és ez a mai napig is a munkánk 40%-a talán abból áll, hogy kutatjuk az eszközöket, és most már lokálisan mi is fejlesztünk. És akkor ez indított el, hogy jelentkezz és beküld az... Nem, akkor én nem volt ilyen motivációm, tehát akkor ezt kifejezetten design oldalról közelítettem meg is direkciós oldalról, illetve akkor éppen a fő szakmám az elsősorban a UX/UI, tehát alapvetően az ergonómiai oldal, a design és az ergonómia kapcsolata volt, és kifejezetten termékfejlesztés oldalról, és ez teljesen közben, tehát továbbra is a design és a marketing azt mondanám, hogy a fő csapás irány, de emellett már egy fél éve, 3-4 éve a produkciós szinten az AI alkalmazás, és nem csak kutatási oldalon, hanem alkalmazási oldalon is. Te zsűritagként vagy jelen a SmartFest Budapesten, és érdekelne, hogy ezzel a háttérrel milyen volt neked megnézni ezeket a filmeket? Alapvetően az fontos az, hogy nálunk egy teljes csapatkohézió van, tehát alapvetően
Nyilván nekem is van szerepem a zsűrizésben, de ez egy csapatmunka volt, tehát maga alapvetően mi a Ryzenként csapatként csatlakoztunk, és kifejezetten szakmai vizsgálatot végeztünk. A filmeket vizsgálatot, azt értsd úgy, hogy technológiailag vizsgáltuk a pályaműveket, vagy a beérkező alkotásokat. Ez volt elsődlegesen a feladat, de egy nagy szakmai zsűri állt, tehát mindenki képviselt valamilyen szakmai irányt. A mi funkciónk, vagy a mi szerepünk a beérkezett alkotások vizsgálatában az kifejezetten az volt, hogy technológiailag milyen szinten állnak az alkotók, milyen eszközöket használnak, és azt, vagy akár csak azt megvizsgál, hogy mondjuk egy létrehozott karakter az mennyire konzisztensen van, mennyire jó stílus van végig a filmeken belül, és ezeket elsősorban technikai oldalra vizsgáltuk, és mi úgy értékeltük, mennyire jól használják az eszközöket a pályaművek alkotói, illetve hogy az eszközök kombinációját mennyire jól használja. Ez egy nagyon kicsit speciális terület ilyen szempontból, de ez nagyon fontos, mert itt egyszer az alkotás és technológia verseny az egyszerre, és mi így kezdtünk azt az aspektusát vizsgálni, hogy technológiailag mennyire előre haladott az alkotó készsége. Úgyhogy ez volt a mi feladatunk, és a zsűri többi tagjának persze mindenkinek más, tehát dramaturgiul és egyéb más szempontokból, filmgyártási szempontokból. András, téged mi inspirált arra, hogy a mesterséges intelligenciát használd egyébként? Tehát, hogy neked mi volt mögött? Meg egyébként mi volt az első benyomásod, amikor legelőször ez megjelent? Hát az első benyomás az volt, mint szerintem sokaknak, hogy hát ez a jövő, és nem túl távoli jövő, a közeljövő, ez ugye 2 éve volt nálunk is, ez a nevezhető ilyen euróhérék a pillanatnak. És ami motivált, vagy inspirált minket, az főleg az, hogy hát ugye mi filmeket készítünk, és a film az egy költséges műfaj, mint tudjuk, és az AI segítségével jelentősen lehet bizonyos költségeket tulajdonképpen csökkenteni, nagyon attraktív hozdóképeket lehet most már előállítani. Akkor még csak képekben lehetett nagyon látványos képeket készíteni, tehát látványos alatt nem feltétlen a fotorealisztikus, vagy a hiperrealisztikus értem. Ma már ez a fényképek területén még sokkal fejlettebb, tehát nehéz különböztetni a valóságtól, sőt, szinte avattól szemnek lehetetlen, de ugye akkor a szakma nagyon-nagyon támadta, ma is, hát talán sokan emlékeznek arra, hogy 6 ujjat készített az embereknek, mert voltak ezek a bugok, vagy ezek a hibák benne, Meg az a balerinás videó, az nem tudom, hogy ezt láttátok-e, amiben a balerinának néha 3 lába van, néha 1, és akkor csinál valami padödőt a színpadon valakivel. Igen, hát az még videóknál, és a videóknál persze vannak ilyen dolgok, ugye képeknél ugye, mivel hogy exponenciálisan fejlődő területről van szó, ezt azért hamar ki lehetett kiküszöbölődni, nem megyek benne ennek az okába, hogy miért, maradjunk annyiba, hogy Pedig amúgy ez izgalmas. ugye ez a deep learning technológia miatt van, talán tulajdonképpen folyamatosan nap mint nap tanul a visszajelzéséből az adatokból, és emiatt van az, hogy a piac felmártotta például az ötlet nagyon-nagyon röviden vagy zanzásítva. És visszatérve arra, hogy a szakma, mind a grafikus szakma, mind a filmes szakma az folyamatosan támadta, a grafikus szakma egy kicsit emiatt hát elvesz ki munkát, a filmes szakma meg amiatt, mert 2 éven még így nevettek rajta, hogy hát ez 100 év mire eljut arra a szintre, hogy olyan mozóképeket tudjon készíteni, ami valóban hasznos lehet a filmes szakembereknek, és ugye azt sokan szerintem elfelejtették, hogy a mozókép az állóképek halmaza. Hogy egy állóképet meg tud ilyen szinten készíteni, akkor az, hogy egy másodpercben 25-öt meg tudjon, 25 képkockával szemben, csak akkor nyilván az egy ugrás, de nem egy olyan nagy ugrás, ami ne tudott volna most szerintem már megugrani. Úgyhogy mindenféleképpen ennek így nem akartunk ilyen neoluditák lenni, hogy támadjuk ezt a műfajt, mert a lehetőségeket látjuk benne, nyilván etikailag nagyon sok problémás dologra oda kell figyelni, de én azt látom, hogyha akikbe tulajdonképpen nem fektet tudást, nem tesz bele minden cég esetében sok forrást, mind a munkavállalók esetében képzéseket, akkor hamar lemaradhat azokkal szembe, akik már ezt mondjuk itt óta gyakorolják. Igen, egyébként erről most eszembe jutott a legutóbbi animációs filmélményem. Hétfő este láttam a Jankovics Marcelnek az Ember tragédiáját, egyben levetítették a Műpában, és rendkívül érdekes volt látni azt, ahogyan ugye az animáció fejlődik a színekben is, tehát hogy a korábbi színek azok még sokkal egyszerűbb formában vannak animálva, és ahogyan az animációs technológia, meg bejött ugye a számítógépes tervezés, és akkor sokkal fejlettebb, sokkal árnyaltabb képeket tudtak azzal, és egyébként nekem kifejezetten tetszett, hogy lényegében ez egy ilyen mementót állított magának az animáció fejlődésének is, ezzel, hogy gyakorlatilag 25 éven keresztül
keresztül készült a film, és hogy így a fázisait, az, hogy éppen milyen állapotban volt, ez így tök szépen átívelte. Szerintetek az AI az tud egy ilyen következő lépcsőfok lenni, és majd ezután jön még valami, vagy tehát, hogy van erre valamilyen víziótok? István, először téged kérdezlek. Szerintem már magán a filmfesztiválon beérkezett alkotások között is nagyon-nagyon szép, hogy ez egy nagyon-nagyon dinamikusan fejlődő iparág, és voltak olyan alkotások, amilyen látszott, hogy fél év, egy év alatt készültek, és voltak, amikor az utolsó pillanatban készültek el és küldték be, és nagyon látszott egy alkotáson belül, hogy alkalmazott eszközökben is milyen fejlődés ment a régbe, tehát hogy meg lehetett különböztetni a snitteket, hogy ezt mikor csinálták, hogy az régen készült, tehát egy fél év ezelőtt, vagy most. Most nyilvánvalóan ez egy sokkal rövidebb intervallum, mint amit te említettél, viszont érzékelt, és ettől nem volt károsabb a film, vagy nem volt hátul értékeltebb a film attól, hogy látszott rajta, hogy ez még nagyon kezdeti eszközökkel, de a végén meg már nagyon parádés képekkel volt összerakva. Ez semmiféleképpen nem volt negatív, ez most benne van ebben a technológiában nyilvánvalóan, és nem volt hátrányosabb helyzetű az a film, vagy nem volt előnyösebb az a film, ami az utolsó pillanatban készült, és akkor azon már látszott, hogy szinte fotóreal alkotás érkezett. Ez valószínűleg így lesz a jövőben is. Lesz egy határ, amikor már ez nehezebben megkülönböztethető, de ez egy nagyon korai szakasz, főleg a mozgóképben, de állóképben azt gondolom, hogy már szinte broadcast minőség ez elvárt, szóval igazából ott nem kérdés, hogy ez már megugorható. A mozgóképben viszont még nagyon-nagyon látszik, hogy fejlődik az eszköz, és hogyha ez egy film, akkor az nyilván azon még inkább érződik ez a dolog. Igen, hasonló abszolút, tehát hogy itt ebben a szempontból a Super 8 előtti technológiánál vagyunk kb. Tehát, hogy még mindig az őskoráról beszélünk ennek a dolognak, tehát hogyha nagyon érdekes az a dolog, hogy mi például egy klipsorozatot készítünk, tehát elkészül egy 3 perces klip, amit mondjuk negyed év múlva készítünk, azt már teljesen más szoftverekkel készítjük, vagy ha nem is teljesen más, de mondjuk 5 szoftverből 3 már megváltozott, vagy lecseréltük, akkor a következőt már megint egy teljesen más interfészre optimalizáljuk, és folyamatosan látszódik hogy mondjam, tehát ilyen a minőségnévonnak az emelkedése. Tehát a attraktivitására gondolok elsősorban, tehát a sztorit azt nem ő írja helyettünk, de amúgy a verbális részében is, vagy tulajdonképpen ebben a részében is sokat tud nekünk segíteni, mert készítünk dokumentumfilmeket is, és kvázi tulajdonképpen a telefonon ott van egy társ, akit hívhatok Tarantinónak, vagy hívhatok Spielbergnek, tudom úgy promptolni, vagy úgy beállítani, hogy úgy beszéljen velem, mint Tarantino, hogy neki milyen ötlete van ezzel kapcsolatban, azt szerint, hogy mit csinálna. Nyilván nem a Tarantinót állítom, mert nem egy konkrét rendező, de erre is lenne lehetőség, hanem egy ilyen katekézus folytatok veletek, de ez egy ilyen forgatókönyvíró társként használom. Elmond véleményemet, elmond ügyszerét, mi így beszélgetünk folyamatosan, mert azért sokat adnának azért, hogy egy nagyon professzionális, nagy tudású forgatókönyvíróval tudjanak beszélgetni, és erre van lehetőség. Nyilván ebben szerintem az a szerencsés az ő esetében, már bocsánat, hogy megszemélyesítem, az ilyet, hogy a beszélgetés nagyon sok teret ad a véletlennek, és ebben nagyon sok jó dolog tud születni, úgyhogy ezt mindenféleképpen érdemes használni. Én ezt az Athena Budapest Film Akadémián is egy ilyen végleges kurzuson oktatom a diákoknak, hogy most olyan lehetőségek vannak zsebükbe, amik 3 éve még teljesen lehetetlenek lettek volna. Itt szerintem ezekkel az eszközökkel mindenféleképpen érdemes jönni. Hagy szűrjek be egy nagyon fontos aspektust, ugye volt a forgatókönyv támogatottan AI-jal, és nagy a tanítóhalmaz, ez nagyon szuper, és ugye a kép nincs meg hang nélkül, mozgóképnél ilyen esetben. És egy dolgot nagyon fontos kiemelni, nagyon keveset beszélünk, de a generatív hang, akár a sound design, zene és a narráció, az elképesztő előadott. Szóval most akár a filmfesztivál kapcsolatban is beérkezett pályaművekben a legkevesebb beleköthető dolog az a maga a hang volt. Tehát, hogy egyszerűen nagyon-nagyon előre jár. Kövezetek meg, hogyha azt mondom, hogy ez talán egy fokkal könnyebb feladat az audio, de ez nem igaz. Kiindulva abból például, hogy magyarul még azért eléggé döcögősen tud, sőt, de... Meg a zenész ismerősök most azért rádugrattak volna. Ez biztos vagyok benne, hogy így van. Abban az alkalmazásban nyilvánvalóan itt a költségvetésre viszi, kis költségvetésre gyártott filmben az a segítség, hogy nem kell egy sound designt, egy hangmérnököt, egy music composert megfizetni, nem kell egy narrátort megfizetni, hanem ezek viszonylag azért egyszerű eszközök, vagy egyszerűbben eszközökkel létrehozhatók, ez nagyon-nagyon nagy segítség. Sokkal több alkotó felé nyitja ki a lehetőséget, hogy alkotást hozzon létre.
mert hogy ezeket a költségekkel nem kell neki így számolni, és ezt napi szinten, produkciós szinten mi is használjuk, és számomra is megdöbbentő eredményeket hoz, úgyhogy én ezt mindenféleképpen fontos kiemelni, mindig állóképről és mozgóképről veszünk, de a hang. Igen. Igen, szerintem is egyébként ez egy nagyon izgalmas téma a filmiparnak a demokratizálódása ezen keresztül, viszont most sajnos erre a témára nem lesz időnk, hogy ezt kinyissuk, viszont még egy záró kérdésem van mindkettőtökhöz, mégpedig azt, hogy hogyan látjátok a fesztivál szerepét, hogy ez hogyan fogja befolyásolni az AI és a művészet közti párbeszédet. Lényegében azért már úgy elemeiben érintettük, de most egy ilyen summázott verziót szeretnék hallani mindkettőtöktől. András? Vagy István, bármelyikötök, aki... Én azt gondolom, hogy nagyon-nagyon fontos az, hogy minél többen szembesüljenek azzal, hogy én azt tudom mondani, hogy ez egy új irány. Tehát mindenféleképpen maga az AI Filmfesztivál is, hogy egyáltalán az, hogy generatív eszközökkel alkotások jönnek létre, ez egy új lehetőség arra, hogy a kreativitás felszínre kerüljön azokban az emberekben, és akinek mondjuk nincs lehetőség, akár pénzügyileg, akár nincs mögöttük nagyobb stáb, de nem sajnálják el az időt, hogy leüljenek, megtanulják eszközt promptolni, megtanulják mozgóképet, és van mondjuk az a tudás a fejükben, hogy tudnak dramaturgiai, forgatókönyvi gondolkodásra egy sztorit létrehozni, és egyébként még nincs mögöttük az az eszközpark. Tehát mindenféleképpen nyitja a lehetőség. Ez egyik. És a másik, hogy nyilván vannak profi nevezők is, vannak profi alkotók, ez egy új játszótér. Tehát ez talán ez a legjobb szó rá. És én mindig azért kedveltem, vagy azért is kedvelem akár az AI alkalmazásokat, mert hogy nekem van egy gondolatmenetem, generálok valamit, és biztos, hogy jön még 5 olyan dolog, amire nem is gondoltam volna. Egyrészt alternatívákat tart, hiszen nem egy képet generálok rá egy prompttal, hanem többet, és lehet, hogy születik egy olyan dolog, ami egy teljesen új irány nyit. Tehát, hogy sokkal szerteágazóbbá válik az alkotás, olyan, mint hogyha lenne egy random art director még pluszban az ember mellett, vagy egy forgatókönyvíró, egy rendező, vagy egy operatőr. Tehát, hogy én azt gondolom, hogy nagyon sok kaput megnyit, és számtalan előnyt tudnék még sorolni azzal kapcsolatban. A lényeg az, hogy szerintem a filmfesztivál ez azért jó lehetőség arra, hogy nagyon sok mindenkinek kedvet csináljon el, és megmutassa azt, hogy lehet ez egy jó művészeti irány is, alapvetően. Minden is egyetértek, tehát én szerintem minden olyan kezdeményezés nagyon üdvözlítendő, ami a nagy érdeműhöz vagy a publikumot viszi el tulajdonképpen ezt a műfajt. Dél-Kelet-Ázsiában a emberek 80%-a ebben a lehetőségeket zárt érthető módon. Amerikában egy 50-50 helyzet, Európában azért sokkal negatívabban állnak, sokkal jobban félnek a figyelmeszi munkat. Magyarország ebből a szempontból az Európai Unió belül is nagyon hátul van. Szóval ezért kifejezetten jó, hogy van ez a fesztivál is, és hasonló kezdeményezések, mert ennek az országnak kicsi az aranytartaléka, és tulajdonképpen ez most lehetne a humántőke, tulajdonképpen erre oktatások, képzések, folynának fejlesztések nagyobb volumenben, vagy nagyobb számban remélhetőleg ez azért meg fog történni. Szerintem ez nagyon-nagyon fontos lenne, és tulajdonképpen itt fel kell az emberek figyelmét arra, hogy milyen dolgokat lehet létrehozni, és az etikai normákat betartják. Szintén edukálni kell, evangelizálni kell mindenféle fórumon vagy felületen, akkor én úgy gondolom, én az optimistábbak közé tartozok, hogy nem elveszi a munkát, hanem megkönnyíti a kezd. Szuper. Egy dolgot hadd kössek rá, teljesen Jó. egyetértek az Andrással, hogy az edukáció az mennyire fontos, és azt gondolom, ez kicsit a kezdeti alkotóknak ez hitvallása is kell, hogy legyen, mert meg kell mutatni, hogy valamikor régen az Ervin fogalmazott, a kenyérpirító elveszi a munkát, vagy nem veszi el a munkát. Ezt szeretném mondani. Igen, ez Hallottam már ez valamilyen szempontból nyilván ezek a veszélyek mindenkibe fölmerülnek, de alapvetően tekintsük úgy rá, mint egy eszköz. Egy olyan új eszköz, amivel kalkulálni kell a jövőben. És itthon tényleg egyetértek, hogy itthon nagyon-nagyon fontos az edukáció, mert nagyon-nagyon rossz sztereotípiák és gondolatok szárnyalnak az AI-jal kapcsolatban. Lássuk benne a lehetőséget, és ne a konkurenciát. Jó, de egyébként Fontos. ti ebben előjártok, mert mind most így a fesztiválon, hogy itt vagytok, és megnézitek ezeket a filmeket, zsűritagként, illetve az, hogy te ezeket használod, és minden nap a munkádhoz folyamatosan nézed, hogy mi hogy változik. Szerintem ez egy ilyen tök fontos, ti is úttörői vagytok igazából ennek a műfajnak, úgyhogy Még szunk, és bocsánat, még egy igen. zárásként nekem el kell határolódnom csak amiatt, hogy a
audio az nem könnyebb, ezt csak azért teszem meg, mert lemegyek, és akkor ott a kollégák majd engem meg fognak szúrni. Teljesen, én is elhatárolom saját magamtól. Úgy értettem az audiót. Jó, akkor Ja, leszögez. nem, nagyon fontos. Elhatárolódunk Lehet, hogy mindannyian. rosszul fogalmaztam. Az audio generálása egy fokkal könnyebb, mint a képgenerálás. Tehát sokkal jobban működnek az audiogeneratív eszközök, és sokkal jobb produktumot hoznak létre. Jelen pillanatban tapasztalataink szerint, mint a képgeneráló vagy mozgóképgeneráló eszközök. Azt gondolom, hogy technológiailag előrébb jár az audiogenerálás, és várom a köveket, de Igen, tehát ha a zenészek nézik ezt a beszélgetést. Igen, meg itt már láttam, itt mutogathat nekem, hogy igen, van, úgyhogy ezért kellett, úgyhogy értem. Nem, semmiféleképpen nem. Tehát nem könnyebb szakma, sőt, nagyon-nagyon nehéz szakma, az eszközök előrébb járnak, és a produktum, a végtermék az sokkal inkább professzionális, mint a mozgó. Jó. igen. Akkor most már mindenki elhatárolódott ettől az előző kijelentéstől. Úgy érzem, hogy akkor most lezárom ezt a beszélgetést, és akkor folytatjuk kamerákon kívül. De nagyon köszönöm, hogy elfogadtátok a meghívást, és itt voltatok velünk. Nektek is köszönöm, hogy végighallgattatok, végignéztetek bennünket, és jövünk még ilyen tartalmakkal, úgyhogy kövessetek minket. Sziasztok!